Ha csak megbíznál valakit, aki kezeli a hirdetési fiókodat, akkor görgess tovább. Ha viszont minden egyes lépéssel közelebb kerülnél az üzleti céljaid eléréséhez, legyen az bevételnövelés, prémium ügyfélszerzés online, vagy piacvezető szerep, akkor jó helyen jársz. Szabadulj meg a körbe-körbe haladástól, és lépj szintet! Ezt manapság csak több lépcsőből álló videókon alapuló marketingrendszerrel érheted el. Minden ügyfelünknél pillanatok alatt lekörözte a képes hirdetéseket, amikor elindítottuk a videós rendszerét. 60%-kal többen kérnek tőlünk ajánlatot, amióta a tartalomdizájn csinálja a marketingünket. A céljaidnak alárendelt videókat készítünk minden egyes platformra. Legyen az videós hirdetés, álló TikTok hirdetés, vagy más. Mindent mi intézünk, a forgatókönyvírástól a tervezésen át a helyszíni munkáig és a videó feltöltéséig. Hogy ne ilyen legyen a videó, hanem ilyen. A végén kulcsakész videót adunk át, amit be is építünk a marketingrendszeredbe.